Jó. Jani van itt velünk. Hello, Jani, szia! Hello, sziasztok, csauka! Hello. Na, nálad a nagyfater, ugye? Ő vagány? Nem, a faterom. Ja, faterod? Konkrétan. Ő hány igen, éves? 72 éves, és vett magának egy GSI Astrát. Nem tudom milyen felindulásból, nem tudom, mert előtte csak ilyen keleti verdájai voltak, volt valami 200 éves zsigulia, de megtetszett valamiért neki, és azóta, nem tudom, szabályzásig húzottja állandóan, megáll a piros lámpánál, és azt nézi, hogy ki áll mellette. És már látszik rajta az adrán, hogy mindig néz balra, a lámpa, néz balra, és egyszerűen parkettázza a gépet. Nem tudom, hogy mi ez egyszerűen, de komolyan körülbelül 2 éves az autó, már úgy hogy 2 éve van nála az autó, most lett motorfelújítás, mert ugye muszáj volt. Nem padlózza, igen. Igen, és egyszerűen mondta neki, még járatós a Verda, ne nagyon bántsa a gépet, de hát egyszerűen hiába mondom neki, azt élvezi, hogyha szabályoz az autó lefelé. Tehát nem tudom, hogy miért, de hát ezt csinálja. De a GSI az ugye az ilyen brutál, olyan, mint a Golfnál a GTI, ugye? Így van. Konkrétan... bocsánat, mondjad. Nem, csak az, hogy mindenki értse, hogy ez egy nagyon-nagyon erős, komoly gyorsulással bíró motor. Igen, lehet, hogy valami rivalizálás volt, mert nekem meg GT Golfon volt, ugye, és mondtam neki, hogy ez nagyon jó autó, egyszer-kétszer elvittem egy körre, és mondom, én nem igazán szeretem a Opel-es történetet, na mindegy, megvette az Astrát, én már akkor eladtam a GT Golfot, hála a jó Istennek, de az Astrát azt éli, tehát... És a mai napig padlózza a rendőrök? A rendőrök egyszer-kétszer megállították, mert ugye ismerik már az autót, de csak mosolyognak rajta, mert egyszerűen az öregnek hiába mondják, hogy óvatosabban, már ugye volt neki bírsága is, de ő azt mondta, hogy nem érdekli, addig még a nyugdíjából bírja, addig ezt csinálja. Mondom, ez nagyon jó. Mondom, én ennek nagyon örülök, mondom, előbb-utóbb kipontozódik, aztán nem lesz jobb. Kipontozódik, rászámolnak Szombathelyen vagy hol. És múlt héten volt jogosítványt csináltatni, ugye, mint mondottam, 72 éves, múlt héten volt jogosítvány, tudni kell róla, egy szemüveges. De ha leveszi a szemüveget, jobban lát. Elment az orvoshoz szemüveg nélkül. Ugye az orvos mondja, hogy olvassa a táblát, elolvasta a táblát, és akkor megkérdez, hogy Jani bácsi, a szemüvege, az autóban maradt. De hát akkor menjen már ki érte, és hozza már, hogy azzal lát-e egyáltalán. Ez is azzal rosszabbul látott majd, hogy nem, mint ugye szemüveg nélkül. Szuper. Úgyhogy... Jani, hát üdvözöljük apát. Ja, átadom neki, majd a hétvégén lehet, majd tankoltam az autót megint. Hát amíg bírja a nyugdíjából és a te tankolási pénzedből, így van. Jó van, Jani, köszi, szuper. Jó fejfater. Hello, szia. Köszönöm, szervusztok, sziasztok.